Hát, Igen. hello világ. Szerencsében látom világ és globál. Emir Kóri Butavas, a Taking Global Military Academy. Látom atom Emir Plutódán. Nukleáris elemés fegyver. Kereskedés fejlesztő. A globál antiterrorista háború őket adag útjáról egynek. Szuperipar mágnásként el kellett menjek. Biztonsági embereinknek segíteni meg. A szegénységednél lezsebárték a Csitrika környéket, torvagították magánkodtak. Nutrit akartak érgetni, nem tudjuk később hol van is. Korrekt emberek itt vannak, nincs mit szívassak. Itt az ideje már, hogy az országainkban legyen újra öntőszékhely. Hazánk meg működjön újra a világ is. A problémáknál, az elrontatónál, a hazugságok és tévedéseket vére dobjuk. Tiszta vizet a párban mindent helyre, és visszaépítsük bandákat, hadakat, mindent. És Hungária államban is, amikor egy atomveszélyforrásokat kell megvédjünk, segítsék, ne vezessék félre az országot. Hangosabban. Segítség és ne vezessék félre az országot, hogy az árva kémmel állítónál nuszínyasszony. A paroma háborús volt a feltégetés, az atomkommandós árvákat, ha meg kell ügyünk, atomelemnek elkalódnak, felrobbant félre Európa, hogy inek nem játszik. Ebben segítenünk, és ne vezessék félre az országot. Tévedésből, egy atomkatasztrófát rejtegesnek, mint hogy a világhadsereg uraként, hogy megvéd egy helyőrség a házatán szövetséget épít. Így, ha nem védeni meg a hadvezét, a másik hadsereg letartóztathatja, kivégezhető, vagy puskatuskó igazítsa szóban, de egy igazi katonák nem mindegy, és végleg rakjuk helyre azt a dolgot, hogy a hadak útja témában, hogy a beépített profinál ne szavassuk magunkat, soha napján látott összekötővel, valami nudlikat nem láttuk a fal nevét, később futott egy beépített cselekmény takony, és a beépített próbált kibaszva velünk, az jó lesz a szemünk elé bújik, ott a gúnykárölvendésre letagadjuk a fejét, ne necci hála. És a jónak meg neki tartunk jóval. És ha hálát viszünk egy embernek, szárnyoknak, és akkor térünk egy interjúra, így bemutatkozás, meg néhány fontos dolog, amit muszáj úgy átadjuk nyílik. Mi a véleményed a magyar kormányról? Hát az a véleményem, hogy... Orbán Viktorról tulajdonképpen mi a Én annyira véleményed? nem ismerem személy szerint, így ezt nem tudom konkrétan véleményet megfogalmazni, de az a véleményem, hogy az árva állami embernél, amelyik volt ilyen útonállóban, akkor megszokott pléda, árvaasztonya, meg ilyeneknél állam népcég, ami egyenlően mindenki kidobva szemét, ne csináljunk botrányos politikát, és ami korrekt egy ember, megvédjük a katonáként, ha nem korrekt van ból, és ne arrogánskodj. És a főnök, ha nem korrekt, kirúgta magát pancserállítóba, akkor menjen igazodjon, ha nem bír, szétcsapjuk. Ha bénázkodik, vagy ilyen igazodjon, minek törni ketté karriérted útból. Hol szolgáltál? A Hát seregben, ugye? Úgy jöttem, hogy ugye, ahogy jöttem, az igazságtalanságokkal bekóstoltak, és fel kellett vegyem a kesztyűt, de 6 évesen kezdtem az Eurázsiai Csempész Mafia antikommunista szervezetet, egyik főszponzor báró. 6 évesen? Igen. Az szép. Hát mert abban a világban, olyan világban, hogy fel kellett nőni az az életet, vannak gyerek dolgok, felnőtt dolgok. És utána hát itt Hungáriaországban először értem úgy az életem, hogy biztos tudják az emberek mi a fája, de meg kellett érteni, hogy muszáj valahogy előbányáztam őket meg, hogy segítsenek, mert így egyedül nem megy. Van olyan dolog, amit egyedül meg lehet oldani, van, amit nem kell a csapatszerűen is, ahol a legkisebb bajtársunknak nem szánunk együttműködni, saját magunkkal csesznénk ki. És a megváltóként megteremtettem azt, hogy ugye egy tisztességes Te vagy a megváltó? Bocsánat, hogy így beleszólok. Ja, igen. Akkor te egy Jézus vagy? Tulajdonképpen? Hát az Isten egy nagy nemes szellemek közül 5 megváltó proféciát küldött, hogy a legjobb dicső szellemet tanítsa minden igaz, egyistenit igaz vallásból ötvözve is, elsöpöri az igazsággal hazug hiteket. Te hol laksz? Hát itt lakok a városban, hogy csak keresnek az emberim. Ez hol van a város? Itt Dabason? Igen, igen. Akkor te vagy Dabas mindenhatója, ugye? Hát a világ nagyfőnökeként itt is a legnagyobb ember, és a korrekt főnökök főnöke, és nekik is jobb, ha nem esznek nercet, hanem elkísérnek emberém ügyesen. Nem kérek méltánytalanságot, korrekt együttműködést, és én is tudom segíteni őket. Annyi a kérdésem, hogy akkor tényleg te ilyen halálos fegyverekként használod a kezedet, a lábadat, szóval te egy igazi pokolgép vagy, ugye? Hát én ahol jöttem, ott a beépített életbe az áruló nyomvat miatt sokszor 100 000 akkor, de volt olyan legyőztem ítéve, kezébe adtam a fegyvert, fejből üttem meg, mondom a szopornikásnak, hogy ne add itt, aki bennyi tartást. Érted, meg kellett tanulni a szellemi hadviselést, meg improvizálás, legbrutálabb szellemi hadviselés, a legbrutálabb fegyvertárban. A szopornikás általányosodott tank, deszant 1000 annyi főtöt csapod össze. Egy igaz szellem megingathatatlan, egy hazug értelmetlen igazságság, meg azt ott a jó inernyom, és ha értesz hozzá, szét tudod, hogy te meg fel jön festni.
Rövid kérdés, rövid válasz. Harcművészethez hogy állsz? Hát ismerek végül is. Halálosztó módszereket, ugye? Tudnál így ebből egy van. párat bemutatni itt a operatőr barátunknak? Igen. Lejössz inkább a földre, Jó, ugye, lelássál? van a harcművészetekben is, ugye van egy olyan, ami a verekedés funkció és egy halál. Egy verekedést nem mérünk olyan csapást, amitől meghal egy halálos, az már. Igen. Ugye egy halálosnál lehet olyanokat is. Mutasd meg nekünk, légy szíves. Jó, de van, amit technikában nem tudok elmesélni, bemutatni is, mert ugye Akkor csak ilyen, tudod, ilyen... És mondjam, a Shaolinban, amikor gyakoroljuk, akkor egymást nem ismét Ja, meg. papiskola, Shaolin papiskolába is jársz? Hát én nagy szerzetes vagyok. Jöttem, hogy a szerzetes, te Merték oktatsz. elő, hogy a halálos technika az már, annál lehet olyat, hogy ha már vettem felaprítani, hogy sorozatatlangyalázat, nem erőszak, ugye pedofília, igazságtalan gyilkosság sorozat, ilyenben személyszerintakargatás, nemzetszerint tömeggyilkosság, regulázósa védi katonakötelességét addig halálbüntetéssel, ami tisztázott körülmények között kötelesek vagyunk végrehajtani, és magunk levágjuk így, fortunk így minden újunk, fejbe lőjük magunk, és utána mondjuk, hogy mindegy, mert az májságfelség, és akkor annyi a kötelesség, ugye. Mutatnál akkor? Szeretnék látni. Ennél lehet olyat, hogyha vetünk, megfogjuk a nyakát, ide csapunk, behorpad a nyakot, megbillentjük, Ide csapunk, behorpad a nyakot. Lehet olyat is lábbal, hogy így nyakon rúgjuk, ugyanígy így lappal, elfordítjuk a lábunkat, behorpadjuk, és utána megbénulunk az izmunk, meglendítjük, kitörik a nyakat. Akkor csinálj most úgy, képzelj magad elé egy 1000 fős sereget. Engem nagy belevegyél. És azt mutasd meg, hogy mit csinálnál velük. Egy olyan 1 percig olyan trükköket, mutatványokat szeretnék látni. Hát úgy, hogy a szellemi csaták is, ami valakik vagyunk, megelőzik, úgy kezdeném, hogyha igazságos sereg, akkor mondom, maga is egy olyan katona, mint én, nincs értelme semmi harcunk. Ha igazságtalan, akkor mondom, mik vagytok egy katona, szégyen le tovább. Ja, a tévében akar szerepel, akkor mutassál valami művészetet. Szeretnénk látni. Mutasd meg az emberiségnek, hogy te milyen kemény vagy. Mutasd, csinálj valami trükköt, többen is nézzük, mert nagyon kíváncsiak vagyunk rá. A harcművészetnek a rejtelmeit mutasd meg. Hát ahogy is mondjam, a harcművészet... Ne beszélj róla, mutasd. Mutasd, hogy csinálod. Mutatom tárgyakat, mert ott szoktuk a Shaolin csapásokat gyakorolni, meg minden Nézzük sok szeretettel. Jó. Még csinálja. Rúgás, kézmozdulat, mindent szeretnék látni. Danika, hallod? Majd számod megvan a híl a később. Oké, nem mondd a nevemet. Hát Na jó van, tök jó, de ne reggel, jó? Mesternek megvan az, hogy egy harcművészetben a szellemet kell, a szabadságot egy kicsit szellemre tanítva megtanulni, hogy akkor találjuk meg a képességet. És hogyha meg visszatérve a témát látnák egy roncsereget, eltaknyosodott katonázredet, hát azt mondanám neki, hogy akkor se lehetnek akkor aratik, hogyha semmi veszíteni velük, hogy egyszer este legyenek hazájuknak, adnak megadni a tiszteletet, bocsánatot kérni, a semmi veszíteni valójuk is, egy Golyó Zsoldi Lehet a megszolgálni. következő kérdés? Állítok, te tudsz külföldi nyelven, egy harmadik dimenzió nyelven beszélni. Ja, Tudnál igen, belőle mutatni egy kicsit menjen közelebb az operatőr, a száját, hogy értsük a szöveget hangosan, és a külföldi nyelven azon a... Jó. Mehet. Полетадуре нечто васка и ностальгия, нечто дискриминация, нелегал паролчи, информатин, команданте Маuri такой читрей, Ецезjóri Hali, Miszlike Szavaníri kommandanti. Ez azt jelenti, hogy a korrekt hadvezér ne igazságtalan hazugság miatt legyen árva és kísérték a fronton a takony, és nudlikat akar ijeszgetni Szavanír kommandanti visszaképzés létszerű. Na igen. Tudnál még akkor arcművészetet mutatni, mert ez nagyon kevés volt, vágóanyagként, ez volt nagyon kevés. Majd ahogy elkísérnek, ha én tudok, és De most szeretnék az látni, itteni nem katonai megoldható? Belevágsz a szavamba, nem hallgatsz végig. Tudsz mutatni valamit? Hogy jön orosz katonán, berúgja Nem, az nem ajtót, érti. beveri puskatűs a sarukba és felnégyed, akkor is megteszek jogál, nem bír. Tudnál akkor egy percig bemutatót legalább csinálni, tudod, hogy legyen vágóanyag, hogy téged hősé avassunk. Csinálj valamit. Múltkor a későn csináltál, mit A tudom. bajba került az élet, a hősök egy lélegzőt, vagy nincs ez így jó, elveszünk két bajkérimet, elmentek embereket toborozni, meg segítsenek megtalálni a módot. Hogy ugye mindig igazságtalan emberek sorsával provokálták. Abszolút teljes mértékig igazad van. Azt mondod, te kemény vagy, igaz? Kemény fából forradtál. Hát meg Te a vagy háttér is fontos. Szerinted azt a táblát, abba beleversz, hogy elbírod görbíteni? Mert azt mondták, hogy te a lala az elbírja. A lala szent. Hát a szentély próbált nem egy- ezen múlik, hanem egy jó nemes szellemen, de... Az biztos. De Igen. szerinted
Mutasd rajta egy pár fogást. Érted? Mérgeld föl magad, hogy meggyalázott, elvette az összes hülyes cigit, Hát én nem ilyenekért szoktam összehúzni a port, hanem hogy elrabol mondjuk halálra erőszakolásra 60 nagy harc. hogy elraboltak és megerőszakolta 54-en. Na, most bosszút meg, nézzük, gyere, mutasd meg, gyere, mutasd meg. Ők azért röhögnek, mert be vannak szívva, szóval nem kell foglalkozni. Abszolút teljes mértékű igazad van, megmutatod? Nézd oda. Milyen nyelven beszélek? A végrehajtóként akkor uram, jó, hogy nincs itt maga kiszoktába, hogy nézd meg milyen profikat, amit ott van, hogy mutatod be neki, de nekem nem nagy képít, hogy mondja, ez vagyok én tokka, no, meg tudom nézni, felhúzza a kakat, veszel egy múzsát, azt csapom szét. Ha ne ilyek bekötött szemmel, hogy két nyomvat, pincsi futkosok, a kiánkasszálna orosz lettelopja, nagy brutálszokat, hát sok házaim vannak minden városban, ugye, mert van egy félglobál világiparom is, amit atomsorompó űrít, meg milliókat tudom, meg ha seregem azt mondja, rontsereg akar lenni, mondom, vagy igazságos hadvezéretnek nem véded, meg hadszolgálatot beverem a szádat puskatosra, akkor se felnégyellek misztében, nem, mégse lehet rati katona, nem. Lala. Katonát lehetne tartani. Lala Szent, szólíthatlak így? Hát így is. Lala Szent, figyelj rám. Azt tudnál akkor egy pár, hogy azt akarod, hogy híressé, még híresebb legyél. Tudjuk, nagyon híres vagy így is, de nézd már szemembe. Meg tudsz mutatni egy pár fogást, azután nem piszkálunk. Azon táblán. Megerőszakolták a világot, szüleidet, téged is, nagyon sokan. Hát én azért tudom, hogy bebasztam. Tudom, hogy bebasztam, hogy te vagy a király. De valahogy mérgedd föl magad. Az a szeméttábla szídott téged. Jó, hát egy tábla biztos nem csinálni, tehát nyilván értem. De bemutatót érted, hogy most a közönség most értse. Szerintem maradjunk a végrehajtókán, álljon sorba a kolumbiai nyakkendő, a Citrius, majd ott mutat. Na mi a kolumbiai nyakkendő? Erre tudsz válaszolni, kapsz tőlem egy szálcigit. A kolumbiai nyakkendő, ugye a Westernhez valami felapítani való, hát úgy működik, hogy itt fogjuk, elvágjuk egy pengővét a torkát. Elfordítsuk a pengét a nyelv alatt azt, ami tartsa, átfordítsuk, hogy ne vágja el a nyelvet, és így lehúzzuk. És mondjuk ócska szarembernek jó áll, egészségedre. Ha jobb, mint nyaggassák az életet, hogy meg ne használáskodjak. Sokat osztottam olyat is meg. Adtam volna Szent Uram tüzet, de akkor... Köszönöm. Ufókkal mi helyzet? Jól találkoztál velük? Hát most már sikerült egy hadijobbot lerakni, hogy egyenlően ugye eloszlott a felelőtlenség, a szupertechnológiai visszaélések katasztrófáiba is. Mind a világegyetemi had, mind a földi had, mind az összvilágegyetembe jött had, köteles megállt parancsolni és együttműködést az atom visszaéléseknek és Pillanat, operatőr. azon atomkatasztrófáknál, amik hát úgy kell kifejlesztük a technológiát, hogy ne omoljanak össze világrendszerek meg ilyenek, a kutatóállomás csak hardkész őrség ott legyen mellette és hozzá tudja kezdeni egyenes beszéd a kutatáshoz. A tüzet azt tényleg te találtad fel? Hát a tüzet nem az emberek régen, de volt idő, amikor még úgy kellett vigyázzák egy tüzes emberre. Az hány éves vagy? Most meg lehet kérdezni? 29, de néha, hogyha sok probléma van, 40-nek is a netes tudod, hogy hívnak az ember a településre. Hát igen, a sok probléma. Hát ugye, amikor sok probléma, hogy százezrek meghallatnak, megkéjtik, nem tudja, miért kell játszani, meg muszáj megoldást elég, vagy mondjuk azt, hogy elrabolnák a szerelmet, és akkor szopornyikát, pincsi rádögöl a pénztárcájára, és akkor te éget kezdődik, hogy ne segítsen senki, hogy megszakálni, szétszakad az ember szívét, ez iszonyat. És utána ugye megszakadt szívét, lehet, hogy hallottad, hogy most a Megasztárban a főnyeremény 10 millió dollár? Hát én a világpiacon... Mert azt hallottam, hogy állított, te nagyon jól tudsz énekelni. Van valami kedvenc éneked? Amit így bemutatnál? Hát felfedeznek téged, és nagyon sok pénzhez hát, ha adok valamit inni, akkor egy ilyen hadi éneket, ami olyan, mint a rapbe, a freestyle, inni? vagy ilyenek, igen. Valami vizet, vagy ilyen józan itt. Hú, én nem tudok így most semmit. Hogyha esetleg őket ismeritek, nem tudnátok kérni tőlük? Ja, ő náluk nincsen, mert együtt vagyunk. Nyomjál, tudsz freestylozni? Nem tudom, azt kérdezem. Hogy hát azt mondom, hogy mi arra szoktuk... Énekelni valami magyar számot tudsz? Tudsz belőle valamit bemutatót csinálni? Várjál most, hát ahol túl várjál most nincs most adásban, csak a fény miatt csináljuk. Ahol hogy is mondom... Köszönöm. Hogy elmondom, addig úgy is van időnk, hogy ez a van, harcének... Majak vagyok. Ez úgy van, hogy a hajtó énekevel rúgdósát végig az ellenséget, az igaz utcáján eredeti igazságot, ti milyen emberek vagy létezők vagytok, ha ufógás. Vagy ufógál az ember. Na, mehet az ének akkor. Ez ilyen ének. Szent Lala,
az éneket bemutatja. Reméljük, hogy a Megasztár hallgatói sok örömmel fogadják, és felfigyelnek rá a sok sztárkutató. Global backfronten niște probleme jure care prin discriminazione no netse dizani no di terrorism illegal paruncetau takoni ciroi care coscă profi bakkanistali novoska nostalgie care tadvai transporti niște probleme romi dizani Ungarina pancer bakkanistali niște rakoncai tisztei care tadvai niște játszai adisztei ciroi szabotánsai. Gyönyörű volt. Magyar számot tudsz mondani, énekelni? Hát, Kék a szeme, ilyenek. hogy is mondjam, olyan 4 évet ott így a véres lövőszárok birtokon nem nagyon volt a hétköznapi életmű vagy civilizáció. Mert tudod olyan, hogy néha úgy odébb húzódik, hogy nem pont melletted van, hanem a kicsit odébb, ugyanott van felelősséggel meg. Magyar számot, Lala. Szent Lala, bocsánat a helytelen megszólításért. Ez jó, ezt a tigét, ebbe tudok freestyle-ba, de hogy is mondjam, hogy nem gondoltam úgy át a témáját, tudod, nem azt mondom, hogy az elit profi. Tudom. Jó, jó. Na, elő tudnál akkor adni nekünk egy magyar számot. Kék a szeme, arca csúpa törő, ezt Nem ismered? ilyen egy freestyle félét, ami filozófia. Hát te most te válogatsz, vagy most a Megasztár hallgatói? Hát olyan fajtát, hogy is mondjam, Mi a kedvenc számod? Akkor azt mondom, amit gyönyörűen el tudsz énekelni, és magyar szövege van, nem ilyen papa. jó, ezt értik az emberek, akik megtanulták azt, hogy nevet nincsen. Igen. Hát olyat tudok, hogy mondjuk mint egy freestyle jellegű, érted? Érted a szöveg benne? Igen, meg úgy nyelven, de... Ugyanazt de mondod olyan el, amit azért, idáig a mint 15 rászoktam, percben, csak hogy elreppeled, ugye? hogy jöttem ott, Civilizáció, rap. tudod, az iparámérként, hogy két csitritól 20 vagy perce rájtegetett, és ne megy. kelljen 20 visszaadni percet dolgot, hogy atomkatasztrófát csinálnak. Figyelj, Lalla. Szent Lalla, bocsánat a helytelen megnevezésért. 17 perccel leszünk, 20 percet tud a kamerája. Jó. Egy magyar számot énekelj el 1 percbe, és 1 percbe azt a táblát pofozd meg, légy szíves. Jó? Megbeszéltük? És Hát akkor ez híresé az teszünk. bevállalom. Na, bevállalod. Hagyj menjen a magyar rap. Magyarul. Jövünk ebből a világból, hogy sok volt a szennyes, sok volt a hazugság, sok mi kis piti csírák a környéket lerőboltak, most már szónébe kiosztuk a maórosokat, minden hazugságokat félredobunk, megszakadt szívű embereknél inkább vicsorgokat a natáblaként lazán rendet teszünk világnak, visszadjuk, legyen meg a magázó lesz, tudja egy dicső jó vezére, hallgassunk szavaira, s azra nem hallgatunk, nézzük meg az ő szavaira, hallgatunk, ne árva írvék, kuntűzzenek felülünk. Itt az ide már hónok házat tenni, és hogy a turulbint is felvegyik, hogy nyíljon hegyek kincstára, hol ott van hónak kincs, egy dicső emberségre tanító szellem, és minden jó emberek kenyerek. Ott teremtek, hogy adhatok minden jó embernek egy dicső sorsot, és oda is tudjam adni. Tábla. Jó? De akkor most már megy az idő. Jó? Húzd föl magad. Nagyon szívtak ott a kesztyűt. Nagyon nem fog fájni. Én itt állom, hogy is mondjam, ezen menni kibírja, nem lesz baj, hogy nem fog bírni. Csapó indul. Rugdosd. Menjen még, mert van még 1 perc. 1 perc, menjen. Adjuk szerintem elég, hát csak Nem. hogy imitáltam Meghalt. a csapát, nem lesz tőle baja érted. Hát Ha jó. jövök ott olyan, hogy jön a tank ledúgani, város nem találnak ki, vagy a batúcsa érted, egyszer sem. Na, köszönjük szépen, megfagytunk, nem fagytunk. Meg akkor az itteni jók bandája is kísérjen, és a rosszak bandát takarodjon el főszíniről hun. Csak házaten balkőcsítő senki, VIP-odik senki. Nem kell képmutatóskodjon meg az árvákat nyakassa meg, hogy a főnök kópiával. Csapó.